Üdv mindenkinek a Vadonkest csatornáján! Íme elérkezett a várva várt pillanat, amikor látni fogjátok a mai videóban, hogy hogyan készítjük el a fenyőkrémet, amit ajakírnek is lehet használni. Így van. Ha nem láttátok a videót, amikor szedtük a fenyőt, akkor be fogunk ide vágni egy kis részt abból a videóból, ahol szedtük a fenyőt. Igen. Ez valahol itt meg fog jelenni. Itt meg a fog videó. jelenni nektek. Ez a krém nagyon rég el szerettük volna már készíteni, ez nagyon jó gyulladásnak, nagyon jó, használhatjátok ajakírnek is, hogyha meg van repedezve az ajkatok, kézkrémnek, testápolónak, illetve a hegekre tudjátok rákenni. Közben itt elszállt egy holló. Nyílt sebekre nem ajánlott, ugyanis egy kicsit fog csípni, igen. Nem lesz semmi bajotok, de nem ajánlottam. Úgyhogy tartsatok velünk, újra itt, újra együtt, és kezdjünk bele! Kezdjünk bele! Megérkeztünk a fenyőkhöz. Megkaptuk, erről a fenyőről van szó. Szedünk egy pár tűlevelet, és most megsugom nektek, hogy mi készül belőle. Krém fog készülni belőle, főleg hát magamból indulok ki, mivel amikor jön a tél, a szám mindig behasad és cserepezik, meg behasad és vérzik, meg minden bajom van. És készítünk majd egy, hogy mondják ennek, ajakír. Igen, krémet, egy ajakír. De nem csak annak jó, hanem mivel nagyon jó antibakteriális és hát tulajdonképpen annak használják. Annyira karácsony érzést ad ez a kombináció, a csipke és a fenyő. Na, leszettük, lett hát egy olyan két maréknyi, szerintem lehet, hogy több egy kicsivel. Ezt felvágjuk ilyen kicsi darabkákra, ilyen 3-4 centis darabkákra. Viszont a procedúrát meg fogjátok látni, mert azt majd külön videóban meg fogjuk nektek mutatni. Elég volt ennyi spoiler. Úgyhogy ne felejtsétek el, hogy kövessetek be minket itt lent, és jelöljétek be a csengőt, hogy minél több információt kapjatok a videóinkról, és hogy lássátok, miket csinálunk, merre járunk, és hogyha találtok valami hasznos információt, akkor egészségetekre. Amúgy tényleg nagyon jó illata van. Ilyen teljesen karácsonyos illata van. És mivel nem téptük le, nem törtük le az ágakat, csak maga a tüskéket szedtük le, igen. A tűleveleket, ezzel nem sértettük meg egyáltalán a fát. Úgyhogy ott látjátok, milyen szép tobozai vannak a fának. Igen, gyönyörűek amúgy. Jól megkaptuk ezt a kis helyet. Igen. Jó tudni. Az előbb láthattátok, hogy hogyan szedtük a fenyőtüskéket, illetve hogy mit szeretnénk készíteni belőle, és most meg fogjuk nektek mutatni lépésről lépésre, hogy készítsétek el rövidebb idő alatt, illetve meg fogjuk nektek mutatni, hogy mi szükséges ehhez, és persze a procedúrához. Több fajta elkészítési módszer is van. Mi ezt választottuk, mivel hogy gyorsabb, és 2, úgy olvastuk az interneten, hogy szárított fenyőből sokkal több ideig eltart az ajakír, illetve kenőcs. És miért? Azért, mert a friss fenyő tartalmaz ugyebár vizet is, és így van esélye, hogy megromoljon, mert a víz megpenészedjen, megromoljon, mert a víz kijön a fenyőből, és akkor nem tart olyan sokat. De mi azt szeretnénk, hogy minél többet tartson, hogy minél többet tudjuk használni. A hozzávalók először is egy fél liter, hol a kamera ott? Fél liter frissen préselt olívaolaj, méviasz, és ami előtt megkérdeznétek, hogy jó Dávid, de ez miért fehér és miért nem sárga? Azért, mert ez speciális kozmetikai méviasz purifikálva van, meg mindenféle. A kis tégelyekbe fogjuk tenni, ilyen picikbe, ezek 20 grammosak.
Ami kell majd hozzá 100-120 g fenyő, szárított fenyő, fél liter ugyebár olívaolaj, és olyan 80-100 g méviasz, hogy legyen minél keményebb. Hogyha puhább krémet, kenőcsöt szeretnénk, akkor kb. Olyan 60 g méviasz kell bele, és akkor puhább lesz. Viszont úgyis látni fogjátok a leírásban a receptet, persze. És úgy szintén, hogy miből mennyi szükséges. Na, most, hogy mindent tudunk, mindent tudtok, álljunk neki gyártani. Mérjük le a hozzávalókat, és fogjunk neki. Az első lépés az az, hogy beindítjuk a mérőt. Ugye lássuk, hogy így. És most annyi fenyőtüskét fogok belevágni, ameddig elérjük a 120 g-ot. Felvágtuk a 120 g fekete fenyő tüskéket. Ezt a fenyőt kalotaszeg, illetve körösfő környékén szedtük. A fekete fenyő általában útmenteken, dombos részeken nő. Szerintem fogunk egy kis leírást is írni nektek a fekete fenyőről valahol ide. És folytassuk. Ami még nagyon fontos, hogy nem használhattok akármilyen fenyőt, mert nagyon sok fenyő be van fújva, vagy olyan kompozíciója van, ami nem feltétlenül hasznos az embereknek. Úgyhogy mindig nézzetek utána nagyon jól, hogy mit használtok, és vigyázzatok magatokra. Le fogunk mérni fél liter olajat. Lássuk. Fél liter olaj nagyjából fél kiló is, úgyhogy ezt úgy kell mérni. Hoppá, bocsi, egy picivel több lett. 505 lett. Itt láthatjátok a gyönyörűen frissen préselt olívaolajat. A következő lépés az, hogy oda teszünk egy dupla forralót, mindjárt megmutatom, hogy mi is az. A lényeg az, hogy ne tegyük az olajat, és tehát az olajat ne tegyük rá egyből a tűzre, mivel van nagy esélye, hogy kezd majd sülni benne a fenyő, és ez persze nem oké. Úgyhogy teszünk egy nagyobb edényt, abba teszünk vizet, és egy kisebb edényt beleteszünk a vízbe, és úgy gyújtsuk be a gázt, a tüzet, és így nem fog sülni, hanem lassan fog párolodni, illetve főni az olaj. Megmutatjuk. Ez így néz ki. Itt van megtöltöttük vízzel olyan 3/4-ig, és beletettük ezt a kisebb tálat, amiben majd belekerül a fenyő és az olaj. Ne ijedjetek meg, hogyha egy kicsit túl sok fenyő van. Ez fővéskor még le fog csökkenni. Most hozzáadjuk az olajat is. Begyújtottuk a gázt, és 1,5, illetve 2 óráig kell párolodjon, főjön az olaj a fenyővel. Az utolsó fontos hozzávaló az E-vitamin. Ezt majd a végén fogjuk beletenni, majd meglátjátok. Az E-vitamint és a viaszt is Natur boltokból tudjátok megvásárolni. Kezd alakulni, mint látjátok, egy picit összeesett a fenyő, és kezd sárgulni, ez teljesen normális. Most mesélni fogok nektek egy picit, hogy mi történik a procedúra alatt. Azaz a meleg hatására az olaj elkezd kivonni a tűlevelekből illóolajokat, például terpéneket, ezek adják a jellegzetes fenyőillatot,
gyantás anyagokat, antioxidáns vegyületeket, kisebb mennyiségben C-vitamint, bár ez hőre érzékeny. Ami nagyon érdekes, hogy az olaj magába szívja úgymond ezeket, ezért lesz zöldesebb színű, erősebb illatú és gyógyhatásúbb. Úgy szintén a sejtfalak ellazulnak. A meleg felpuhítja a növényi rostokat, megrepeszti a sejtfalakat, így az olaj könnyebben bejut a növényi szövetekbe, ezért gyorsabb a vízgőzős módszer, mint a hideg áztatás. Viszont az is nagyon hasznos, kipróbálhatjátok, az körülbelül 6 hétig kell álljon benne a fenyő, és utána kell leszűrni. Viszont ez a gyorsabb módszer, és ugyanannyira jó. A kompozíció szinte teljesen kész van. A következőkben megmutatjuk nektek, hogy milyen kicsi tégelyekbe fogjuk kiönteni őket, illetve hogy fognak kinézni. Meglátjátok majd, hogy mennyire könnyen ki lehet bontani, és milyen könnyen fogjátok majd használni őket. Nézzétek csak meg! Itt is vagyunk a tégelyeknél, és nézzétek, csavaros, van egy kis védője, és nagyon-nagyon könnyen használható, így nem is fog kifolyni belőle, hogyha egy picit esetleg megolvad, nem is fog mindent szétkenni, egyszerű használatú. Meglett az olaj, lezártuk a tüzet, és most ezt át fogjuk szűrni, azután majd hozzáadagoljuk a méhviaszt. Mindenképpen ajánljuk nektek, hogy kagylóban szűrjétek le, hogy ne kelljen összeolajozni mindent, és ne koszoljatok össze mindent. Így néz ki. Hamarosan le van szűrve minden, és akkor adagoljuk hozzá a méhviaszt. Úgy döntöttünk, hogy lemérünk 80 g-ot 100 g helyett, ugyanis az olajból egy picit kevesebb van, és szeretnénk, hogy helyesen kössön meg. Mindjárt kész is. Megvan! Visszatesszük a vízzel teli lábosba. A következő lépés az, hogy bele fogjuk tenni a méhviaszt, azt lassan kevergetni, ameddig teljesen elolvad, majd a legesleg végén E-vitamint csepegtetünk bele. Várjál, csak segítsek. Így, mindjárt kész. Látom. Így. E-vitamint csepegtetünk bele, és aztán hát kiöntjük a tégelyekbe. Lassan olvad. Onnan tudjuk, hogy kezd olvadni, hogy itt ezeket, amiket látok itt a tetején, azok kezdenek most már egyre fehérebbek lenni, és akkor lassan-lassan igazán megolvadnak. A viaszgyöngyöcskék, most már az összes olvad. Elolvadt az összes, és úgy döntöttünk, hogy bele fogjuk tenni a maradék 20 g-ot is, úgyhogy összesen 100 megy bele. Levettük a tűzről, hagytuk egy nagyon picit, hogy hűljön, hogy ne tegyük forrón bele az E-vitamint. És ez 10 ml-es ez a kis üveg, beletesszük a felét, kb. 5 ml. Ha jönne is, persze. Mivel nem működött ez a kis kütyű, akkor így fogjuk beletenni. Ez egy vastagabb olaj, ez a vitamin. Benne van a fele. Ki vannak készítve a tégelyek. Let's go! Dávid már töltögeti a tégelyekbe.
hagyjuk, hogy kihűljön körülbelül 1-2 órát, és aztán megnézzük, hogy milyen állaga van, hogyha megkötött teljesen vagy sem, hogyha pedig nem kötött meg, akkor hagyjuk egész éjszaka. Az E-vitamin az egy nagyon érdekes vitamin, ugyanis, mondd csak Dávid, mire jó? Miért tettük bele? Bőrregeneráló, hidratáló és naturális Tartósító. Tartósító. Nem engedi, hogy megavasodjon és megromoljon a krém. Befejeztük az ajakírt, a kenőcsöt. Egy kicsit szilárdabb lesz ez a kenőcs, mivel ez ajakírnek van, spéci ajakírnek van megkészítve. Nincs benne semmi színadalék, így férfiak is nyugodtan használhatják olyan időszakokban, amikor érzitek, hogy cserepezik ki a szátok, vagy szükségetek van egy pici hidratálásra. Hamarosan megmutatjuk nektek, hogy hát így mit tudom én mennyi, pár másodperc alatt, ilyen 30 másodperc alatt kezdenek már megszilárdulni. Persze hagyjuk őket, hogy teljesen szilárduljanak meg, és aztán ki is fogjuk próbálni az én számon és a Dávidén is, hogy lássátok, hogy milyen. Így néznek ki kezdeti fázisban, amikor már körülbelül 1 perce benne vannak a tégelybe. Ezek egy picit később érkeztek a tégelybe, úgyhogy láthatóan sötétebb színük van, mint a többinek, amiket láttatok. Kezdenek szilárdulni, és nézzük meg, mérjük meg, hogyha tényleg 20 g-osok ezek a tégelyek. Indítsuk be a mérleget. Szuper. Hát majdnem, 19 g-os. Próbáljunk egy másikat is. Ez 20. Szuper, haladunk. Ez pedig 21. Szóval nagyjából 20 g-os minden tégelyke. Jó reggelt! Jó reggelt mindenkinek! Én úgy érzem magam, mintha karácsony lenne. Pizsomába hamar felugrottam az ágyból, és alig vártam, hogy kipróbálhassuk a krémeket. Az este már nem volt megszárad, nem volt megszilárdulva teljesen, és belealudtunk. Úgyhogy Katám, válasz egyet. Na, lássuk. Ezt. Azt jó. Így néz ki. Így fog kinézni, ilyen enyhén sárgás-zöldes színe van. Lássuk. Mennyire kemény, lássuk. Hoppá. Hát, mint egy zsíros anyag. Mint egy igazi ajakír, amit boltból vesztek. Csak natur is jobb. Na, lássuk. Csillog. Persze, hogy csillog. De milyen jó illata van. Szóljátok meg. Így csillog. És fénylik. Dávid? Nekem is. Neked is. Neki általában jobban kiszokott száradni a szája. Ezért nagyon fontos bekenni. És, ami még nagyon jó, hogy ha hűtőbe tartjátok, mondtuk? Nem mondtuk. Ha hűtőbe tartjátok, sokkal több ideig eltart, illetve nem fog annyira könnyen megpuhulni. Lehet kint is tartani, csak kevesebb az időtartama. Mennyi is? Szobahőmérsékleten 6-9 hónap. Igen. És hűtőben felmehet 18 hónapra is a tartósítása. Így van. Úgyhogy... Ez jó te. Nagyon jó. Az illata is, íze ugyebár nincs. Ja, ezt kell tudni róla, hogy ez tiszta natur dolog. Tehát, ha majd hozzátok kerül egy ilyen, akkor ne csodálkozzatok, hogy most ennek nincs, tudom én, milyen szuper fenyő illata, meg minden. Érzik, nincs benne semmi adalék, semmi ízesítő, semmi szagosító, szóval ez ahogy az anya természet adta. Igen. Úgyhogy
Igen. Nekem ízlik, tetszik. Nekem is. Próbáljátok ki! Kedves vadonkeztes barátaink, elérkeztünk a videó végéhez, reméljük, hogy tetszett nektek. Hogyha érdekelni fog továbbra is titeket ez a krém, akkor nyugodtan írhatok nekünk privátban, Instagramon, itt Vadonkeszt Official, így fogtok minket megtalálni, és reméljük nem felejtettétek el a nyereményjátékot, amit majd itt a sarokba látni fogtok. Itt meg fog jelenni az a videó, ahol beszélünk róla. Viszont, hogyha ránk kattintotok Instagramon, akkor ott is látni fogjátok a bejegyzést. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Találkozunk legközelebb. Sziasztok! Üdv mindenkinek a Vadonkeszt csatornáján. Íme elérkezett a várva vált